Gondolkodtál már azon, hogy egyesek miért váltják valóra az álmaikat, míg mások továbbra is küzdenek azért, hogy megváltoztassák az életüket? Gondolj bele egy pillanatra. Két ember ugyanazokkal az erőforrásokkal, ugyanazzal a végzettséggel, ugyanazzal a kiindulóponttal. Az egyikük mindent elér, amit akar, míg a másik úgy tűnik, hogy mindig újra és újra megbotlik ugyanazokban az akadályokban. Mi a különbség? Mi választja el azokat, akik megvalósítják a vágyaikat azoktól, akik csak álmodoznak? Ebben a videóban felfedezheted a Neville Goddard által tanított hatalmas titkot, amely képes bármit manifestálni az életedben, ha valóban hiszel benne. Nem felszínes pozitív gondolkodásról vagy alkalmi vizualizációkról beszélek. Arról beszélek, hogy mélyrehatóan megváltozik az a mód, ahogyan a valóságot látod, és a szereped annak megteremtésében. Ha valaha is próbáltad már alkalmazni a vonzás törvényét, és frusztráltnak érezted magad, ez a videó megmutatja, miért nem működött, és hogyan változtathatsz ezen most azonnal. Talán vizualizáltad a céljaidat, víziótáblákat készítettél, megerősítéseket ismételgettél. De a vágyott valóság még mindig távolinak vagy lehetetlennek tűnik. Megértem ezt a frusztrációt. Én is átéltem. De amikor felfedeztem Neville Goddard tanításait, rájöttem, hogy mi az a döntő elem, ami hiányzott. A hit valódi jelentése. Amit most megosztok veled, az nem csak technikák vagy gyakorlatok. Ez egy forradalmi megértése annak az erőnek, amit már magadban hordozol. Egy olyan erő, amely képes megteremteni a valóságot és manifestálni a legmélyebb vágyaidat. Tehát, ha készen állsz arra, hogy felfedezd, hogyan higgy úgy, hogy az átalakítja a külső világodat, akkor figyelj tovább. Mert a következő néhány percben pontosan elárulom, hogyan tanított meg Neville Goddard arra, hogy az igaz hit erejével bármit manifestálj. A legtöbben úgy élünk, hogy gondolkodunk a vágyainkról, de ahogy Neville Goddard elmagyarázza, az igazi titok abban rejlik, hogy gondolkodunk belőlük. Mit jelent ez? Amikor egy vágyról gondolkodsz, úgy tekintesz rá, mint valami távoli dologra, valamire, amit szeretnél, de még nincs meg. Olyan ez, mintha egy hegyet néznél nagy távolságból, felismerve a létezését, de úgy érzed, hogy elszakadtál tőle. De a vágyadról gondolkodni teljesen más. Ez annak a mentális állapotát feltételezi, aki már megvalósította ezt a vágyat. Olyan szemével látod a világot, aki már megélte ezt a valóságot. Képzeld el, hogy a kívánságod egy olyan házra vonatkozik, amely már felépült. Nem állsz kint és csodálod, hanem bemész és úgy élsz, mintha már a tiéd lenne. Érzed a talajt a lábad alatt, megérinted a falakat, belélegzed a bent lévő levegőt. Már nem vagy elszakadva a vágyaidtól, belülről éled meg. Ez az a döntő különbség, amit a legtöbb ember nem vesz észre, amikor a vonzás törvényét vagy más megnyilvánulási elveket próbálnak alkalmazni. Pénzügyi bőségre, ideális kapcsolatra vagy személyes sikerre vágysz. Akkor miért nem történt még meg? Mert nem elég hinni, úgy kell élni, mintha már megtörtént volna. A probléma az, hogy továbbra is a jelenlegi valóságunkban élünk, miközben csak kívánunk egy újat. Továbbra is az alapján viselkedünk, gondolkodunk és érzünk, amit most látunk, nem pedig az alapján, amit szeretnénk megtapasztalni. Neville Goddard ezt a képzeletben élésnek nevezte az érzékekben éléssel szemben. Amikor csak a fizikai érzékszerveinken keresztül élünk, megrekedünk a mostani világban. De amikor a képzeletünkben élünk, nem mint fantázia, hanem mint mélyebb valóság, akkor elkezdjük megváltoztatni azt, amit az érzékeink tapasztalnak. A legtöbb ember úgy próbálja megváltoztatni a körülményeit, hogy harcol a jelenlegi valóság ellen. Keményebben dolgoznak, keményebben próbálkoznak, megpróbálják legyőzni az akadályokat. Goddard azonban egy teljesen más utat tanított. Hagyjuk figyelmen kívül a jelenlegi valóságot, és gondolatban lakjuk be a kívánt végállapotot. Ez a fő oka annak, hogy a manifestáció miért nem sikerül. Nem azért, mert nem próbálkozol elég keményen, hanem azért,
mert folyamatosan gondolkodsz a vágyadról, ahelyett, hogy abból gondolkodnál. Továbbra is az a személy maradsz, aki akar valamit, ahelyett, hogy azzá válnál, akinek már megvan. Az igazi hit nem arról szól, hogy intellektuálisan meggyőzd magad, hanem arról szól, hogy érzelmileg, mentálisan és spirituálisan lakozol abban az állapotban, hogy a vágyad már teljesült. Neville Goddard azt tanítja, hogy amit igaznak feltételezel, az manifestálódik a valóságodban. Ha mélyen hiszel abban, hogy már megvan, amit szeretnél, az univerzumnak viszonoznia kell ezt. Ez az alapja annak, amit ő a feltételezés törvényének nevezett. A feltételezés törvénye mélyebb és erőteljesebb, mint bármely megnyilvánulási technika, amivel valaha is találkoztál. Nem csak arról szól, hogy vizualizáljuk vagy megerősítjük, amit akarunk, hanem arról, hogy feltételezzük azt a tudatállapotot, amelyben a vágyad már konkrét valóság. Ahogy Goddard kifejtette, a feltételezés, bár hamis, de ha kitartunk mellette, tényként materializálódik. Más szóval, amikor teljes meggyőződéssel feltételezel egy állapotot a képzeletedben, az elkerülhetetlenül kifejeződik a fizikai tapasztalatodban. Vizsgáljuk meg alaposabban a gondolkodásról és a gondolkodásból közötti különbséget. Gondolkodás a gondolkodásról, egy távoli cél megkívánása. Ilyenkor úgy tekintesz arra, amit szeretnél, mint valami tőled elkülönülő dologra. Azt gondolod, hogy gazdag akarok lenni, meg akarom találni a szerelmet, sikeres akarok lenni. Ismerd fel, hogy ezzel a gondolkodásmóddal folyamatosan megerősíted a hiányt, a hiányát annak, amit akarsz. Valójában a nem lét állapotát erősíted. Kívülről gondolkodsz, úgy cselekszel és úgy érzed, mintha már elérted volna ezt a célt. Ebben az állapotban nem azt mondod, hogy gazdag akarok lenni. Úgy érzed a gazdagságot, úgy gondolkodsz, ahogyan egy gazdag ember gondolkodik, úgy hozol döntéseket, ahogyan egy jólétben élő ember döntene. Nem akarsz szerelmet találni, szeretve érzed magad, és ennek az érzésnek megfelelően cselekszel. A cél nem a jövőben van, most létezik a tudatodban. Goddard ragaszkodott ahhoz, hogy a képzeleted nem a valóságtól elkülönült valami. Ez maga a valóság szubstanciája. A külvilág csak tükörképe, árnyéka annak, amit képzeletedben igaznak fogadsz el. Ennek inspiráló példája magától Neville-től származik, aki elmeséli apja történetét, aki úgy manifestálta a pénzügyi sikert, hogy egyszerűen belsőleg feltételezte, hogy már elérte a jólétet. Egy nagy pénzügyi nehézségekkel teli időszakban Neville apja úgy döntött, hogy nem a kifizetetlen számlákra és a növekvő adósságokra koncentrál. Ehelyett minden este lefekvés előtt elképzelte, hogy az emberek gratulálnak neki a sikeréhez. Megkönnyebbülést és hálát érzett, amiért megoldotta az összes pénzügyi problémáját. Kezdetben semmi sem változott a külső valóságában. De ő kitartott, nem volt hajlandó megingatni magát attól, amit a fizikai érzékszervei mutattak neki. Néhány hét múlva váratlan események sorozata kezdődött. Lehetőségek nyíltak, régi adósok jelentek meg, hogy kifizessék elfelejtett adósságukat, és egy bukásra ítéltnek tűnő vállalkozás hirtelen talpra állt. Kevesebb mint 6 hónap alatt a család teljes pénzügyi helyzete megváltozott. Neville apja nem küzdött a jelenlegi valóság ellen. Egyszerűen figyelmen kívül hagyta, és úgy döntött, hogy egy másik lelki állapotban él. És fokozatosan a külvilág is átrendeződött, hogy megfeleljen az új önfelfogásának. Ez a feltételezés törvényének ereje. Ez nem varázslat vagy véletlen. Ez egy olyan tévedhetetlen törvény működése, mint a gravitáció. Amikor valóban feltételezed azt a tudatállapotot, hogy vágyad teljesül, a világ körülményei és eseményei úgy szerveződnek át, hogy tükrözzék ezt a belső igazságot. Most, hogy megértetted a hit erejét Neville Goddard szerint, vizsgáljuk meg, hogyan alkalmazhatod ezt az erőteljes technikát a saját életedben. Megosztok veled egy 3 lépcsős folyamatot, amelyet Goddard tanított bármilyen vágy manifestálására. Első lépés: kreatív vizualizáció. Hunyd be a szemed, és képzeld el részletesen,
Milyen lenne az életed, ha a vágyad már valóság lenne? Ez nem egyszerű fantázia. Ez egy tudatos elmélyülés egy alternatív létállapotban. Legyen konkrét a vizualizációban. Ha a kívánságod egy új házra szól, lásd magadat, amint végigsétálsz a szobákon. Érintse meg a falakat, érezze a padlót a lába alatt, nézzen ki az ablakon, és lássa a kilátást. Ha egy új munkahelyről van szó, képzeld el magad az irodádban ülve, a kollégákkal érintkezve, a fizetésed átvéve. A kulcs itt az érzékszervi részletesség. Minél élénkebb a képzeleted, annál erőteljesebb a hatás. Guy Derd ezt a kívánt állapot elfoglalásának nevezte. Szó szerint egy olyan valóságot laksz az elmédben, amely külsőleg még nem materializálódott. Második lépés, a megvalósult érzés. Nem elég vizualizálni, érezni is kell. Képzeld el, hogy megtapasztalod az örömöt, a hálát és a békét, hogy már elérted a célodat. Ez az egész folyamat leglényegesebb eleme. Az érzés a titok, ahogy Guy Derd gyakran hangsúlyozta. Az érzelmeken keresztül nyomjuk rá vágyainkat az egyetemes szubstanciára. Amikor úgy érzed, hogy a vágyad már valóság, akkor a vágy frekvenciáján rezegsz. Kérdezd meg magadtól, hogyan érezném magam, ha ez már most is valóság lenne az életemben? Megkönnyebbülés lenne. Hála, biztonságot, öröm. Merülj el teljesen ebben az érzésben. Hagyd, hogy tested minden sejtjét betöltse. A célod az, hogy elérd azt a pontot, amikor a beteljesülés érzése annyira valóságos, hogy amikor kinyitod a szemed, szinte meglepődve látod, hogy a külső világ még nem alkalmazkodott az új belső valóságodhoz. Harmadik lépés. Inspirált cselekvés. Most cselekedj ebből az állapotból kiindulva. Ha valóban hiszel, a tetteid is tükrözni fogják ezt a bizonyosságot. Az a személy, aki anyagilag jómódúnak látja magát, nem cselekszik kétségbeesetten a pénzzel kapcsolatban. Valaki, aki mélyen szeretve érzi magát, nem szűkölködésből törekszik kapcsolatokra. Az iszletett cselekvés nem erőfeszítésből vagy küzdelemből fakad. Természetes módon fakad abból a létállapotból, amelyet felvettél. Amikor valóban benne élsz abban az érzésben, hogy vágyad beteljesül, intuitív impulzusokat és ötleteket kapsz, amelyek a megfelelő cselekedetekhez vezetnek. Gyakran ezek a cselekvések akkoriban aprónak vagy jelentéktelennek tűnnek, de pontosan azok a lépések lesznek, amelyek ahhoz szükségesek, hogy külső valóságodat összehangold belső meggyőződéseddel. Fontos megjegyezni, hogy ez nem egy olyan folyamat, amely arra kényszeríti magát, hogy úgy cselekedjen, mintha. Ez annak a természetes eredménye, hogy mély szinten megváltoztattad az önfelfogásodat. A következő 3 napban ébredéskor és lefekvés előtt szállj 5 percet arra, hogy vizualizáld és érezd a vágyadat, mintha az már valóság lenne. Ezek különleges pillanatok, amikor az elme a legfogékonyabb, az alvás és az ébrenlét között. Reggel, mielőtt belekeverednél a napi gondokba, és este, mielőtt elalszol, lépj be ebbe a képzeletbeli állapotba. Lássátok a részleteket, érezzétek az érzelmeket, éljétek át teljesen ezt az állapotot. Ne aggódj azon, hogy hogyan fog a vágyad megnyilvánulni. Ez nem a te felelősséged. Az egyetlen feladatod, hogy hűséges maradj a végső állapothoz, a mihez, nem a hogyanhoz. Neville azt mondta, hogy ha hűséges vagy az elképzelt állapotodhoz, és kitartasz benne az érzékeid ellenkező bizonyítéka ellenére, akkor a világnak nem lesz más választása, mint hogy belső meggyőződésed szerint alakítsa át magát. És ne feledd, ez nem egy alkalmi teszt vagy kísérlet. Ez annak a teremtő erőnek a szándékos demonstrációja, amely már létezik benned. Neville Guy Derd tanításainak egyik leglenyűgözőbb vonása a szentírások egyedi értelmezése. Sok spirituális vezetőtől eltérően Guy Derd a Bibliát nem történelmi feljegyzésnek, hanem a megnyilvánulás és a személyes átalakulás pszichológiai kézikönyvének tekintette. Guy Derd gyakran használt olyan passzusokat, mint minden lehetséges annak, aki hisz, már 9 óra 23 perc, hogy szemléltesse a hit és a képzelet erejét.
Számára ez nem csupán egy vallási ígéret volt, hanem a valóság működésének szó szerinti leírása. Amikor valóban hiszel, nem csak intellektuálisan, hanem egész lényeddel, a fizikai világ korlátai kezdenek engedni. Tanításaiban Goddard a bibliai szereplőket tudatállapotokként értelmezte újra. Jézus a felébredt tudatosság ideális állapotát, a minden emberben rejlő isteni képzeletet képviselte. Keresztelő János a jelenlegi tudatállapotunkat szimbolizálta, amelynek csökkennie kell, hogy az ideális állapot növekedhessen. Az én és az Atya egy vagyunk, János 10:30. Szövegrészt Goddard az egyéni tudat, én és a végtelen képzeleti erő, az Atya közötti egyesülésként értelmezte. Amikor felismered, hogy a képzeleted nem valami tőled különálló dolog, hanem annak a lényege, aki vagy, eggyé válsz a világegyetem teremtő erejével. Egy másik erőteljes értelmezés a Példabeszédek 23:7-ből származik. Mert ahogyan képzelődik a lelkében, úgy van. Goddard számára ez nem költői kijelentés, hanem tudományos leírása annak, hogyan teremtjük meg a valóságunkat. Amit következetesen a képzeletünkben tartunk, az végül a tapasztalatunká válik. Ezek az értelmezések nem igényelnek vallásos hitet ahhoz, hogy alkalmazzuk őket. Ezek a bibliai metaforák egy egyetemes elv szimbólumai. Amit belsőleg hiszünk, az külsőleg is megnyilvánul. Amikor Goddard a hit a remélt dolgok tartalma, a nem látott dolgok bizonyítéka, Zsidók 11:1 idézi, azt magyarázza, hogy a hitid, vagy inkább a képzeletbeli meggyőződésed, maga az anyag, amelyből a vágyaid állnak. Nem arról van szó, hogy a hitid végül is létrehozza a vágyadat. A hitid láthatatlan formában lévő vágy, amely arra vár, hogy a látható világban kifejeződjön. Goddard szerint, amikor Jézus azt mondta, legyen nektek a ti hitetek szerint, Máté 9:29, a lelkiismeret örök törvényét tárta fel. Azt, hogy pontosan azt tapasztalja meg, amit igaznak feltételez. Ez nem egy vallási eszme, hanem egy kozmikus elv, amely életünk minden pillanatában működik. Ennek az értelmezésnek az a szépsége, hogy a hatalmat közvetlenül az önök kezébe adja. Nem kell külső hatalomhoz könyörögnöd, vagy isteni beavatkozásra várnod. Az isteni erő már benned van, és az elképzelési és érzési képességeden keresztül fejeződik ki. Ahhoz, hogy teljesen megértsük, hogyan működik a hit ereje, meg kell vizsgálnunk a tudatalatti alapvető szerepét ebben a folyamatban. A tudatalatti mindent, amit érzel, igaznak fogad el. Nem kérdőjelezi meg a hiedelmeidet, egyszerűen csak fizikai valósággá alakítja őket. Ez egy döntő fontosságú különbség Neville Goddard tanításaiban. A tudatos elmét kételkedhet, megkérdőjelezhet és elemezhet. Gyakran elutasítja az új ötleteket a múltbeli tapasztalatok alapján, vagy ami logikusnak, vagy lehetségesnek tűnik. A tudatalatti elme azonban teljesen más elvek alapján működik. A tudatalatti nem tesz különbséget az intenzíven elképzelt és a fizikailag megtapasztalt dolgok között. Számára egy élénk, érzelmekkel teli képzeletbeli élmény ugyanolyan valóságos, mint bármely fizikai esemény. Ezért használják az élsportolók a vizualizációt. Az agy és a test úgy reagál az elképzelt élményre, mintha az valóságos lenne. Amikor azt az állapotot feltételezed, hogy a kívánságod teljesül, és ezt a feltételezést valódi érzésekkel töltöd meg, akkor gyakorlatilag arra programozod a tudatalattidat, hogy ezt az új valóságot igaznak fogadd el. Amint a tudatalatti elfogadja, fáradhatatlanul, éjjel-nappal dolgozni kezd, hogy ezt a valóságot a fizikai dimenzióban manifestálja. Ahogyan a földbe ültetett mag tudatos erőfeszítés nélkül növekszik, úgy a tudatalattiban elültetett gondolataid is növekednek és valósággá válnak. A magnak nem kell erőfeszítéseket tennie ahhoz, hogy fává váljon. Egyszerűen követi a növekedés természetes törvényét. Ugyanígy a vágyad, ha egyszer elültetted a tudatalatti termékeny talajába, természetes módon, a saját belső mintája szerint fog fejlődni. Ezért van az, hogy a túlzott tudatos erőfeszítés gyakran akadályozza a megnyilvánulási folyamatot. Amikor elültetsz egy magot,
Nem ásod ki minden nap, hogy megnézd, növekszik-e, magára hagyod, bízva a természetes folyamatban. Ugyanígy, ha egyszer bevésed a vágyadat a tudatalattidba, hagynod kell, hogy a kételyek és az aggodalom állandó beavatkozása nélkül működjön. Az idegtudósok felfedezték, hogy az agyunk folyamatosan szűri az információkat a hiedelmeink és elvárásaink alapján. Becslések szerint minden másodpercben több millió bit információ áll rendelkezésre, de tudatos agyunk csak körülbelül 40 bitet dolgoz fel. Mi határozza meg, hogy mely információk jutnak át ezen a szűrőn? A tudatalatti hiedelmeink. Ha a tudatalatti szintjén megváltoztatjuk a hiedelmeinket, szó szerint más világot kezdünk érzékelni. A lehetőségek, amelyek mindig is ott voltak, de láthatatlanok voltak számodra, hirtelen nyilvánvalóvá válnak. Olyan emberek kezdenek megjelenni az életedben, akik segíthetnek megvalósítani a vágyaidat. Nem azért, mert korábban nem léteztek, hanem mert az agyad most már úgy van programozva, hogy felismerje őket. Ez Guy Dört kijelentésének valódi értelme. A feltételezés, bár hamis, de ha kitartunk mellette, tényként fog megvalósulni. A tudatalattid nem az aktuális külső valóság alapján ítéli meg, hogy valami igaz vagy hamis. Igaznak fogadja el azt, amit igaznak érez, és aztán fáradhatatlanul azon dolgozik, hogy külső tapasztalatait ehhez a belső igazsághoz igazítsa. Ahogy Neville Goddard apja is pénzügyi sikert manifestált, úgy világszerte sok ember teremt rendkívüli életet ezen elvek alkalmazásával. Nézzünk meg néhányat ezek közül az inspiráló történetek közül. Mária vállalkozó volt, aki küzdött azért, hogy vállalkozása virágozzon. Goddard tanításainak tanulmányozása után minden este 15 percet kezdett arra szentelni, hogy már egy sikeres vállalkozást vezetve lássa magát. Elképzelte az elégedett ügyfeleket, a növekvő nyereséget és a kiteljesedés érzését. Miután 3 hónapig gyakorolta ezt a technikát, intuitív ötlete támadt egy új szolgáltatással kapcsolatban, amely teljesen átalakította vállalkozását. Ma már egy olyan céget vezet, amely évente 6 számjegyű bevételt termel. Carlos arról álmodott, hogy házat vesz a családjának, de anyagi helyzete ezt lehetetlennek tűnt. Guy Dört tanításaitól inspirálva minden este úgy kezdett el aludni, hogy elképzeli, amint megkapja ideális otthona kulcsait. Érezte a kulcsok tapintását a kezében, az izgalmat, amikor először kinyitja az ajtót, a hálát, hogy végre saját otthona van. 6 hónappal később egy távoli rokona, akit alig ismert, elhunyt, és meglepő módon pontosan annyi összeget hagyott Carlosra, amennyire szüksége volt a ház előlegéhez. Ma ő és családja álmaik házában élnek. Anna krónikus egészségi állapotban szenvedett, amit az orvosok gyógyíthatatlannak tartottak. Elhatározta, hogy megváltoztatja a valóságát, ezért elkezdte gyakorolni a feltételezés törvényét, és teljesen egészségesnek képzelte magát. Minden reggel és este tele találta magát energiával, és olyan tevékenységeket végzett, amelyeket az állapota korábban nem tett lehetővé. Miután néhány hónapig kitartott ebben a tudatállapotban, új kezelések következtek, és talált egy szakorvosra, aki olyan megközelítést ajánlott, amelyet a többiek nem vettek figyelembe. Ma már 90%-ban felépült, és folyamatosan javul. Pedro több mint egy éve munkanélküli volt, és az állásinterjúkon elutasítás után elutasítással szembesült. Miután felfedezte Guy Dört tanításait, nem úgy tekintett magára, mint aki állást keres, hanem elkezdte felvenni annak az állapotát, aki már dolgozik az ideális munkahelyén. Elképzelte az irodáját, a kollégáit, még a fizetési jegyzékét is. 3 héttel később kapott egy hívást egy olyan cégtől, amelyhez nem is jelentkezett. Valaki ajánlotta őt. A felkínált állás még jobb volt, mint amilyennek elképzelte. Ezek a történetek nem véletlenek vagy szerencse. Ezek a tudatos képzelet erejének bizonyítékai, ha meggyőződéssel és kitartással alkalmazzuk őket. Ahogy Guy Dört mindig is hangsúlyozta, nem a vizualizáció egyetlen pillanatának intenzitása, hanem az a következetesség, amellyel fenntartjuk a kívánt állapotot, határozza meg annak megnyilvánulását.
Volt már valaha manifestációs élménye? Oszd meg a hozzászólásokban. A történeted inspirálhat másokat is. Még a kis megnyilvánulások is erőteljes bizonyítékai ennek az egyetemes elvnek működés közben. És ne feledd, minden nagy megnyilvánulás a hit és a gyakorlás kis lépéseivel kezdődik. Most te jössz. Kezdje el alkalmazni a vizualizációs technikát még ma, és éljen a megvalósítás állapotából. Ne várj tökéletes körülményekre vagy több tudásra. Az erő már most is benned van, és csak arra vár, hogy a tudatos képzeleted aktiválja. Mit manifestálnál, ha teljes bizonyossággal tudnád, hogy nem bukhatsz el? Mi lenne a legmélyebb vágyad, ha minden korlátozás megszűnne? Engedd meg magadnak, hogy nagyot álmodj, mert a képzelet számára nincs nagy vagy kicsi, csak az létezik, amit igaznak fogadsz el. Guy Dörd azt tanította nekünk, hogy a külső világunk csak a belső állapotunk tükörképe. Ha meg akarod változtatni a körülményeidet, először a tudatállapotodat kell megváltoztatnod. Ez egy olyan pontos és megbízható törvény, mint bármely fizikai törvény. Ne csüggedj, ha az eredmények nem azonnal jelentkeznek. Ahogy a földműves sem maradt a mag elvetése után másnap, úgy a vágyaidnak is van egy lappangási idő. Ez alatt az idő alatt maradj hű a végállapothoz. Ne tántorodj el a feltételezésettől, még akkor sem, ha minden külső bizonyíték ellent mondani látszik neki. Ne feledd, ha valóban hinni tudsz benne, az univerzum bármit meg fog nyilvánítani neked. Ez nem üres ígéret vagy motivációs közhely. Ez az alapvető igazság arról, hogyan működik a valóságunk. Ez az a titok, amelyet a történelem nagy látnokai, vezetői és megvalósítói intuitív módon ismertek. Te vagy a valóságot teremtője. Nem erőfeszítéssel, küzdelemmel vagy a külső körülmények manipulálásával, hanem tudatos képzeleted szuverén erejével. Ez a születési jogod emberi lényként. Ha ez a videó inspirálta önt, kérjük, iratkozzon fel és aktiválja a csengőt, hogy ne maradjon le a jövőbeni, a vonzás törvényéről szóló tartalmakról. Továbbra is megosztom majd veled a gyakorlati technikákat és a mélyreható meglátásokat, hogy segítsek neked megvalósítani azt az életet, amit megérdemelsz. Hagyj egy megjegyzést is, amelyben megosztod, mi volt a legnagyobb felismerésed ebből a videóból, és hogyan szándékozol alkalmazni az életedben. A te hozzájárulásod lehet az, amire ma valakinek szüksége van. Köszönjük, hogy megnézted, és ne feledd! A képzeleted a lehetőségeid határa, és a képzeletednek nincsenek határai.